Sziasztok! Előző videóban megnéztük azt, hogy mi a helyzet a 3-as kapcsolódásban lévőknél, és most megnézzük azt, hogy mi a helyzet az ikerlángok, lelkitársak és a szinglik esetében. Úgyhogy kezdjük most az ikerlángokkal, hogy náluk mi a helyzet, és utána megkérdezzük, hogy mi várható. Mi a helyzet az ikerlángok esetében, lássuk. Náluk mi a jelenlegi állapot? Mi a jelenlegi helyzet az ikerlángok esetében? Mi az ikerlángok esetében a jelenlegi helyzet? Kijött rá a vágy, az váratlan öröm, a ház, a gyermek és a szerencsétlenség, és ezek alapján azt gondolom, hogy erős testi vágyakkal küzdenek egymás iránt, várják azokat a lehetőségeket, amikor közeledhetnek egymáshoz. Nagyon stabil a kapcsolódásuk, ezt úgy élik meg mind a ketten, és valószínűleg egy új kezdetben reménykednek, aminek pillanatnyilag nincs sok esélye. De most rákérdezünk akkor, hogy mit jelent itt a vágyakozás lapja, mit jelent itt a vágy lapja az ő jelenlegi helyzetükben, mi a vágyakozásuk tárgya. Kijött rá az utazás, a betegség, a házasság és a hűséglapja, és én azt gondolom, hogy ők arra vágynak leginkább, hogy vagy együtt utazzanak, hogyha együtt vannak, vagy egymáshoz, ha külön vannak, de ez pillanatnyilag eléggé betegesnek tűnik, tehát ennek azért van itt ez a nagy vágy az ő jelenlegi helyzetükben, mert hogy ők találkozzanak, hogy együtt tölthessék az idejüket, ennek kevés az esélye, kevés a valószínűsége, és legalább az egyik felé ennek az ikerláng párnak nagyon vágyik egy tartós kapcsolatra, egy elkötelezett hűségen alapuló kapcsolatra. Lássuk, hogy mit jelent itt a gyermeklapja. Mire vonatkozik itt a gyermeklapja? Kijött rá az állandóság, a veszteség és a pénz. Én azt gondolom, hogy a jelenlegi helyzet elég beállt, bestabilizálódott, az, hogy nincs találkozás, nincsen bőség, és a gyermeklapjával, ahogy mondtam, egy új kezdetben, egy újrakezdésben reménykednek mind a ketten, amiben már lehet bőség, tehát megélhetik akár a mindennapi vagy találkozást, vagy az együttélést is, és ezt leginkább úgy tudják elképzelni, hogy az égiek keze benne van, ők segítenek nekik. Lássuk, mit jelent itt a szerencsétlenség lapja. Mi a szerencsétlenség? Mi a szerencsétlenség? Mi a szerencsétlenség lapja itt? Kijött rá a remény, a gondolat, a tolvaj, hamisság, katonatiszt és üzenet lapja. És
Hát a szerencsétlenséget ugye az okozza, legalábbis úgy nézem, a férfi gondolatai és reményei elveszése miatt érzik, vagy lehet itt érezni a szerencsétlenséget. És a tolvaj az tulajdonképpen elvitte ebből a kapcsolatból nem csak a lehetőségeket, de azokat a dolgokat is, amitől gyönge lábakon állt ez a kapcsolat, amitől végül is a távolságtartás létrejött. Elképzelhető, hogy azért alakult így most ez a dolog, mert kiderültek igazságok, kiderültek dolgok, és így kicsit mind a ketten hátrébb léptetek, hogy meg kell beszélni ezeket, mielőtt tovább tudunk menni. Jó, akkor megnézzük azt, hogy ebben az ikerlángok kapcsolódásában a következő egy hétben mi várható? Lesz-e változás? Ha igen, milyen változás lesz? Az ikerlángok esetében milyen változás várható? Egyáltalán milyen helyzet várható? Cselekedet leginkább, mi várható az ikerlángok esetében, az ikerlelkek kapcsolódásában mi várható a következő egy hétben. Hát, ha nem jön ide ez az özvegyember, ez egy gyönyörű sor lett volna, mert azt mondják ezek a lapok, hogy valami váratlan, hirtelen dolog történik, és kivirágzik a szerelem a két ember között, és ez a szerencse felé fogja őket repíteni. Mármint a szerelem érzése, az valami nagyon pozitív energiával tölti őket fel, és ennek a pozitív energiának a hatására az egész életük egy ilyen kirobbanó erővel töltődik meg, és ez minden más életterületre is nagyon jó hatással lesz, mert ugye azt is tudjuk, hogy az ikerlángok esetén az is a cél, hogy ők egymást olyan módon tudják erősíteni, felerősíteni, amitől nagyon vonzóvá és nagyon pozitívvá válnak ők a külvilág szemében is. De nézzük meg akkor, hogy mit jelent itt ez az özvegyember, mi rontja el itt ezt az egészet. Kijött a halál, a szerencsétlenség, a tolvaj és a vágylapja. Történik valami olyan váratlan dolog, ami ezt a nagyon szép fordulatot így derékba töri. Teljesen. Hát nem egy szerencsés hét vár rájuk, bár bizonyos szempontból igen, de néhány esetében azt lehet mondani, hogy a férfi oldalán valamilyen kedvezőtlen fejlemények lehetnek, ami beárnyékolja ezt az egész dolgot. Köszönöm, hogyha megnézted ezt az ikerlángos részt, és akkor most áttérünk a lelkitársakra. Közben elaludt a mécses, úgyhogy megállítottam, amíg kicseréltem.
És akkor nézzük a lelkitársak esetében, mi a jelenlegi helyzet. A lelkitársak esetében mi a jelenlegi helyzet? Pillanatnyilag a lelkitársaknál, azok között, akik itt nézik a videót, mi a jelenlegi helyzet náluk? Mi a jelenlegi helyzet a lelkitársaknál? Gyönyörű lapok, kijött a szerelem, az üzenet, a lelkész, a gyermek és a pénzlapja, és ez alapján azt gondolom, hogy náluk dúl a szerelem, ők megélik a kapcsolatukat, nagyon mély lelki szinten, amit egymás felé tudnak is kommunikálni, és úgy tűnik, hogy mind a ketten úgy gondolják, hogy egy új, bőségesebb szintre lépésre lenne szükség, de mindjárt megkérdezzük, hogy mit jelent itt a gyermeklapja. De én azt gondolom, hogy az ő esetükben egy nagyon szép kapcsolódás van pillanatnyilag. Megkérdezzük, hogy mit jelent itt a gyermeklapja, mire vonatkozik, mit szeretnének ők, vagy mit jelent ebben a helyzetben a gyermeklapja. Aha, kijött rá a bíró és az állandóság, és ez azt is jelentheti, hogy például a lelkitársak egyik tagja állandóan bizonytalan. Állandóan döntéskényszerben érzi magát, azt gondolja, hogy ez túl szép ahhoz, hogy ez igaz legyen, ez túl, és valamit változtatni kéne, valami újat kellene csinálni, valami más kellene csinálni, mert mi van, ha, és nem tudja ezt elfogadni, hogy létezik ilyen tökéletesnek látszó kapcsolódás. Pedig létezik ilyen. Amikor lelkileg is, és szellemileg is tudtok egymáshoz kapcsolódni, van ilyen kapcsolódás, és ráadásul értékes, bőséget termelő kapcsolódás. Sőt, a lelkitársak kapcsolódása az többnyire támogató jellegű, viszonylag ritkák a lelkitársaknál az én tapasztalatom szerint viszonylag ritkák a nagy krízisek. Ha mégis előfordulnak, akkor azt az ego csinálja, a büszkeség, a túlzott én. Egyébként pedig azért is jönnek létre a lelkitársi kapcsolódások, hogy így segítsék egymást, és egy kis jót hozzanak az életbe. És most megkérdezzük azt, hogy náluk, a lelkitársaknál mi várható a következő egy hétben. Elmondom nektek, hogy már 2 anyagot fölvettem a lelkitársak és a karmikus kapcsolatok esetén, illetve az ikerlángokét is fölvettem, ami csak egy ilyen gondolati, tehát hogy én mit tapasztaltam és mit tudok ezekről, ilyen gondolati összefoglaló, de az ikerlángok esetén hát belecsörömpöltek nagyon, így azt újra kell vennem, viszont én nem tudok egy dolgot 2-szer csinálni, főzni sem tudok 2-szer ugyanazt, mert az is a kreativitásomhoz tartozik, ezért nem tudok 2-szer ugyanazt csinálni, mondani sem. Így a kártyavetéseket is csak úgy tudom csinálni, hogy egyszer, és ha nem sikerül elsőre, akkor arról le is mondtam. Úgyhogy ha érdekel benneteket részletesen, akkor nem sokára kiteszem, közzéteszem ezeket, hogy melyiknek mi a jellemzője,
és hogy hogyan lehet felismerni, és mit lehet vele kezdeni. Nekem, ahogy én ezben elmélyedtem, ez nagyon sokat segített később az elengedésben, miután ezeket így már átláttam, a régi dolgaimnak a feldolgozásában, a gyermekkori problémák, a hozott gyermekkori meg előző életbeli problémák feldolgozásában nagyon sokat segített, és ezért is gondoltam, hogy ezt megosztom veletek. Úgyhogy remélhetőleg a jövő héten ezt már kirakom. Ezt a 3, hát nem túl hosszú, ilyen negyedórások. Tehát nem egy túl hosszú videó, vagy hát videók lesznek, igen, de igazából monológok. Jó, akkor megnézzük, hogy a lelkitársaknál a jövő hétre mi várható. Mi várható a lelkitársak életében a jövő héten? Hová? Kijött rá az utazás, az üzenet, a lelkész, a kevés pénz és a pénzlapja. És ez megint ugyanolyan szép, mint az előző volt, tehát a lelkitársaknál azt lehet mondani, hogy ha lehet így mondani, felgyorsulnak, vagy felerősödnek a mély lelki beszélgetések, és ez még inkább elmélyíti a kapcsolatukat. Jöhetnek közbe anyagi problémák, vagy jöhetnek közbe olyan problémák, amik ezekből a mély lelki beszélgetésekből fakadnak, előjöhetnek náluk olyan témák, amelyekben mondjuk nem értenek egyet, vagy az egyik fél mondjuk nem akar róla beszélni. És lehet, hogy pont ez lesz a kapcsolódásuknak az oka, hogy olyan téma kerül elő, amiben segítségre szorul egyik vagy másik fél, és akkor így a beszélgetések révén tudnak egymásnak segíteni. De akkor megnézzük, hogy mit jelent itt ez a kevés pénz. Hát, ha megtudunk róla valamit. Mit jelent itt a kevés pénz? A kevés pénz mit jelent itt? Kijött rá a féltékenység, a gondolat, a bosszúság, a bíró, az örvendezés és az ajándéklapja. Elképzelhetőnek tartom egyes esetekben azt, hogy, mint mondtam, nekem ebből a kommunikáció kapcsán előjöhetnek olyan gondolatok, olyan félelmek, amelyek korábbi megtapasztalások, veszekedések, bosszúságokból erednek, és azóta sem tudtak ebben dűlőre jutni, hogy most mi lenne a jó vélemény, egyik vagy másik, tehát magában nem tudott egyik vagy másik tag dűlőre jutni, hogy mi lenne a jó, mi lenne az üdvös, és ez kerül így napvilágra a beszélgetés kapcsán, és akkor ennek a megbeszélésével végül is egy meglévő távolságtartás, köztük lévő fal az leomlana, és akkor megint egy lépést tehetnének egymás felé. Úgyhogy ennek a lehetősége lesz meg a jövő héten a lelkitársak esetén, hogy tegyenek egy lépést egymás felé. Jó. Akkor köszönöm azoknak, akik lelkitársakat megnézték, és akkor megyünk a szinglikre. A szinglik esetében megnézzük a szingliknél, hogy mi a helyzet a szingliknél. A szinglik esetében a női jelölőt hagyom kint, ha férfi vagy, akkor is érvényes rád, üdvözöllek.
most csak ezt nézed meg, és akkor lássuk, hogy mi a helyzet nálad most. Jó? Mindjárt feltérképezzük, hogy mi nálad a helyzet. Hogy vagy, mi van veled. Jó. Ezt duplán húztam ki, és ezért ott hagyom. Kijött ugye az ajándék, a levél a házassággal, a szerencselapja, a váratlan öröm és a halál. És ez azt mutatja nekem, hogy te most elég jól éled meg az életed, bár lehetnek lehet olyan helyzeted, ami egy tartós kapcsolathoz fűződik, és ez a tartós kapcsolat nem biztos, hogy párkapcsolat. Lehetséges, hogy valamilyen rokoni kapcsolódáshoz fűződik. Minden esetre pillanatnyilag elég jó körülmények között vagy, viszont a végén a halál lapjával az jön nekem, hogy ez átalakulóban van benned, nálad. Az is lehet, hogy csak anyagilag vagy jó körülmények között, és mivel itt érzelmekre vonatkozó lap nem igazán van, lehetséges, hogy így érzelmileg azért nem vagy teljesen a toppon, de a halál lapjával azt mutatja nekem, hogy itt valami nagy gyökeres átalakulás van folyamatban, vagy kezdődik éppen most, vagy fejeződik be már. Lássuk akkor, hogy mit jelent itt a levél-házasság kombó. Mit jelent itt a levél-házasság kombináció? Mit jelent? Aha. Kijött rá a hűség, a pénz, a bíró és a szerelem lapja, és ez nekem azt jelenti, hogy nem vagy túl még egy kapcsolaton. Úgy tűnik nekem, hogy még nem. Elképzelhető, hogy te döntöttél úgy, vagy a másik fél, inkább te, több esetben, hogy lezársz egy kapcsolatot, de láthatóan nem vagy még túl rajta, és ez az, ami bizonytalanságot okoz neked, és lássuk akkor, mit jelent a halállapja. A halállapja mit jelent itt? Hát, én azt tudom mondani neked, hogy ne aggódjál. Itt minden el fog tűnni. De azért a halállapjára így minden negatív lap kijön, az nagyon szuper. Az azt jelenti az én olvasatomban most, ugye, hogy kijött a kevés pénz, a veszteség, a szomorúság, a betegség, a szerencsétlenség, a bosszúság, a katonatiszt, a tolvaj, az ellenség és az állandóság lapja. Ezzel azt gondolom, hogy segítők által az univerzum beavatkozik az életedbe, és ezt a sok minden negatív érzést, ami valószínűleg az előzőhöz kapcsolódik, hogy ott még te kitartasz egy szakítás utóhatása mellett, hogy ezt minél előbb ezen túllendüljél. Erre vonatkozik itt a váratlan öröm a halállal, hogy gyorsan sikerüljön megoldani ezeket a benned lévő problémákat, és itt szépen minden eltűnjön. De tényleg minden, a szomorúság is eltűnjön,
a veszekedés is eltűnjön, a harag eltűnjön, a belső vívódásaid eltűnjenek. Tehát mindenre így megjött az eltűnjön kártya is hozzá, tehát így ilyen nagyon szépen sorba jöttek ezek a dolgok, hogy minden tűnjön el innen. Jó, akkor megnézzük azt, hogy a jövő héten mire számíthatsz a kártyapakli alján. A szívkirály titokban már várakozik. Tehát a jövő héten mire számíthatsz te? Mi az, ami a jövő héten számodra várható? Mire számíthatsz? Mi várható a jövő héten? Szingliként mi az, amire te számíthatsz? Mi várható? Mi várható neked? Mi várható a szingliknek? Kijött a levél, a szomorúság, a gyermek, a kevés pénz és az állandóság. Hát elképzelhető, hogy lesz egy olyan beszélgetésed, egy olyan hír érkezik, vagy szerződés, amitől nem leszel boldog, viszont egy teljesen új perspektívát nyit számodra, ami elsőre nem hoz túl nagy bőséget, de majd még rákérdezünk, hogy miben nem hoz bőséget. Lássuk a szomorúságod okát, tehát, hogy mi ez a levél. Lehet-e megtudni erről valamit, hogy mi ez a levél? Mi ez a hír, mi ez a levél? Kijött rá a vágyakozás, a szerencse és az özvegyember. Én azt gondolom, hogy ez az a kapcsolat lehet számodra, amelyik nem tudod egyenlőre túltenni magad. Mindenképpen egy tőled idősebb férfira vonatkozik, és ezzel kapcsolatos hír az lesz az, ami elszomorít téged, de ugyanakkor egy új pályára is állít. És akkor nézzük meg, hogy mit jelent itt a gyermeklapja, mi ez az új pálya, amire téged állít. Ez a nem túl boldogító hír. Kijött rá a gondolat, a lelkész és a váratlan örömlapja. Hát igen, amit mondtam, hogy szomorúvá tesz, de el is gondolkodtat, igen mélyen, mert hogy mélyen is érint majd téged, és ez olyan felismeréssel is járhat, ami aztán tényleg egy új irányba indít el téged, aminek az eleje, hát nem mondom, hogy könnyű lesz, de most rákérdezünk, mi ez a kevés pénz. Kijött rá a pénz, a halál, a féltékenység és a ház. Tehát jól mondtam, hogy nem, tehát hogy az elején az nem lesz túl rózsás, de utána azért jól alakulnak a dolgok a pénz és a halál lapjával, és amíg ez viszont nem következik be, addig azért a stabilitásoddal, az otthonoddal kapcsolatosan lesznek benned félelmek, de ezt én nem gondolom, hogy túl soká fog tartani. Nem tudom, hogy mennyire függtél például ettől a férfitól, vagy hát nőtől, ahogy nézed, vagy ez a hír, ez mennyire rengeti meg az anyagi biztonságodat. Én inkább úgy gondolom, hogy addig lesznek félelmeid, addig lesznek problémáid, ameddig át nem látod a helyzetet, nem gondolod át rendesen, mélyen, alaposan, és amikor ezt megtetted, és rájössz
a megoldásra, hogy mihez kezdjél, és hogyan induljál el, akkor onnantól kezdve már szépen tudsz majd haladni, de addig mondjuk az egy nagyon kellemetlen lesz, és ennek a hossza az attól függ, hogy meddig fogsz tiltakozni a jelenlegi helyzet, vagy a kialakult helyzet ellen, mert ezzel meg tudjuk nehezíteni a saját életünket. Köszönöm, hogy itt voltál, megnézted, lájkolsz, köszönöm, ha feliratkozol, és megírod azt is, hogy ez rád mennyire érvényes, mennyire vonatkozik. Mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!